A fürednél lesz halad. Vágd bele a kéménybe! Figyelj! Kurva hülye. Volt órán, és amikor... Jó vagy! Akkor tök aranyos volt, majdnem elbújta magát, hogy egyet kell beírni. Most várjál, kapandó. Pedig nem hiszük el a felső. Mit csinálsz? Úgy aranyos. Hova mész? Na jó! Elbújt! Itt kukucska! Istenek! Figyelj, leesik. Rögnek át a szomszédba. Ez jó videó lesz! Valaki fogja menni. Nem. Én majd rám kellem. De Ne! hova kell intézni? Leér. Mondjál valami okosat, tudod? Cheese! Próbálja, hadd nézzem a videómat. Éppen most készül.